hogy milyen napon van. Remek, egyszerűen remek, köszönöm szépen. Muszáj ezt elkezdjünk videójátékokkal játszani, mert a végén még megkérdezik tőlem, hogy mikor kereszteltek először Jánossá. D-Dave, köszi szépen, a Flash Hunter, köszi szépen neked is, Moark, köszi a 19 hónapot. Na, szóval, ha emlékeztek, ha nem, egy elég hosszú fight sequence-nek a végén vagyunk, és ugye Szavához akartunk elmenni, akinek elméletileg betörtek a lakásába, vagyis hát igazából azzal csalogatták oda az újdonsült barátunkat. Aztán most meglátjuk, hogy ténylegesen mi a helyzet. Sure is quiet. This is where the fight went down? Ow. Yeah. But to look at it, you wouldn't think anything had happened here. Sawa-sensei, you there? It's Yagami. What's up? Hogy mi van, bazd meg, itt állsz mellette, nem hallod? The door. Oh. It's unlocked. Huh? Nincs is itt Szawa? Sawa-sensei? Shit. No! Wait, talk! Mi a halál van? No way. Na ne basszatok fel! Tehát ez hogy a faszomba? De ki a faszom ölte meg? És miért? Oké, hogy miért, az nagyjából oké. Hát ez nem túl gyakori ebben a játékban, ha hiszitek, hanem hogy közben meghal valaki. The school teacher, Yoko Sawa, is murdered in cold blood, and Yagami is torn with grief. Nem akarták, hogy beszéljen, ugye? Her death is merely collateral damage to Soma of RK. Soma's real prey is Kawana, who narrowly escapes his trap. Akkor valószínűleg az RK-ből ölték meg, és Soma valamelyik ember lehetett. Megölték a csajt, ugyanúgy, ahogy Yagamit is meg akarták ölni a láncos fűrésszel, ha? Yagami crawls deeper down the rabbit hole. Szóval, Savage Horseman nem visszaélni vele. Köszi a cheert, Aszurasztúr, köszi a 42 hónapot. It's not just skills, köszi a cheert. Kösz. D-Dave és Flash Hunter még egyszer köszi nektek is, srácok. Yeah. That's fine. I get it. You don't want us touching anything inside the room. Én mindjárt hívják a rendőröket. Is it okay to wait for you inside then? Elég sok lábnyom van a lakásban. Some private investigators from Kamurocho. Yagami-san and Kaito-san. Yeah, I asked them to help us out with a case we were on a couple days ago. Yes. Nem tudom, hogy milyen szinten fog bosszút állni, srácok, Yagami ezért, de szerintetek majdnem biztos benne? All right. She was murdered at the hands of Soma. Master. You lied when you said they had no business with her. Why did it have to be her? How did she get pulled into all this? If it's answers you want, you gotta be a detective. Talk. Szerintem ki kell deríteni, de tuti, hogy át fogják nézni a lakást. We'll notice what they can't. For now, can you put aside the pain and do the work? Sokat tudott, ez igaz. Ez igaz. És féltek, hogy beszélni fog. De miért az arcade? First, let's narrow our focus. Bár tudjuk, hogy az arcade használták valószínűleg. What's more important here is to figure out the answer to the why. Így van. Let's consider her connections. We know one of them was to Kawana the Handy. De azt nem tudjuk még, srácok, hogy milyen kapcsolatban van Kuanával. That Soma's gang was after Kawana, and
that's why they broke in. In that case, Nem tudjuk, hogy mi a kapcsolat. Tesója, csaja, milyen volt. Tudja Kuana, hogy meghalt a csaj? Nem tudja. Mi a fasz van? Nem tudunk semmit. there's our lead. Something that shows how a teacher could be connected to a guy like Kuwana. Yeah. Except Kuwana's a fake name, just his alias. His real name was Kitakata. Soma gave us that. Ja igen, és azt is tudjuk, hogy csak álnevet használt. Na jó, mielőtt megjön a rendőrség, még az előtt kellene kutatnunk. Hogyan halt meg Sawa? Nézzük meg. Suspicious. Nincs seb a testen, a legalábbis látható helyen. Majd fel fogják boncolni. Igen. Hey, Vér a földön. blood. Not a lot. Nem sok vér, de azért vér. Looks like it. Jó messzire elfröcskölt egészen a könyvekre. Kurokawa Academy Yearbook. Ez az évkönyv a suliból, emlékeztek? Yagami-san, isn't that your book from when Sawa-sensei went to Kurokawa Academy? Wouldn't there be photos of people like Yui Mamiya and that bully Kawaii in there? Oh. Yeah, you're probably right. Weird that there's so much blood around it. Maybe she was trying to leave us a clue. What do you want to do? Take a peek inside? Éppen Found elnézhetünk. to mess with a murder scene, yeah? If you're gonna look, make it quick. The cops will be here any minute. There's not enough time to check the whole thing. Ha hozzáérek az évkönyvhöz, akkor új lenyomatot hagyok, igaz? Nem kéne hozzányúlni. De ha elvisszük magunkkal, akkor nem lesz, hol megtalálják az új lenyomatot, igaz? Akkor elviszem magammal. És akkor nem hagyjuk. I'm gonna hang on to it for now. I'll turn it over to the police later. It's now or never. I won't get another chance to come back to this room. You're gonna take it? Really? Is that even legal? Ki nem szarja le, hogy legal-e? Mióta legal agyon verni, bazd meg egy fél iskolát? Those shady Kurokawa Academy graduates might be connected to Miko Shiba's murder. But we're the only ones with that lead right now. Ha nem találják meg Eldír, akkor nem. Upside down and still miss that. Good point. It's better off with us then. Feel like that's what Sawa-sensei wanted. It's now or never. Sugiura, we'll deal with the cops. You take the yearbook and get out of here. Mindenki megfogta, csak ő nem. I have to play the thief? Play? Isn't that exactly what you fucking did back in Kamurocho? Ez igaz? Gotta bring that up. Fine, fine, I'll do it. Oké, majd később belenézünk akkor ebbe a cuccba. Oké. Más? Hey, A fején? Igen, könyv folyik a szeméből. Valószínűleg rettegett, miközben meghalt. what the? A kukában van egy telefon. Probably. Maybe some arcade thugs barged in, took her phone and threw it in here. Kidobják a kukába a What do telefont. you want to do? Check her mail? Call log? Yeah, I do. Suspicious. No good. It's got a pin. PIN kódja Not van. enough time to crack it now. Cops will be here soon. Akkor ezt is So, eltesszük? we just gonna leave it here? Yeah, unfortunately. But let's look around some more. Oké. Mi lehet még itt? A halál oka.
Sisze. Ott vér van. Az mi? Ó, egy hajsütővas. Hát kezdtem azt hinni, bazd meg, hogy agyonverték egy ilyen műbrokkerral. Mondom, menj már picsába. Annyira csak nem Móka Juli ez a játék, de nem is az. Oké. Okay. Mi van a számítógépen? Semmi a világon. Nézzük. Ezt már megnéztük. Oh, ott külön van egy megvizsgálható pont. There's one visible wound here. What do you think, Kaito-san? Megszúrták a nyakát hátulról? Pici szúrás van hátul a nyakán. An ice pick, most likely. Soma was holding one up to her. Egy jég... Ice pick? Mi az? Jégcsákány? Nem, nem jégcsákány. Jégtörő? Jégtörő. Melyik volt az a basszós Sharon Stone film? Elemi ösztön. Abba is olyannal szurkált a szemen őket, nem? Ide is. Nem emlékszem, fejbe szúrta őket, vagy testbe? Máté Lekner, köszi szépen a cheert. Bede, nagyon köszi a fél évet. Chosen, User ID, köszi 26 hónapot. Ronnie Flash, Fritigen, köszi srácok nektek is. Szilulátor, köszi 8 hónapot. Mi is köszönjük, hogy itt vagy. Nagyon szépen köszi a ver. Köszi srácok. Arcba is, és mindenhogy is. Oké. És jégtörő. Oké. Akkor így halt meg. Crime scene details. Az ajtó. Hey, what the? A lánc le van törve. Elvágták a láncot. Egy erővágóval. Tehát már felkészülve jöttek. Meg vagyunk. Megvan minden. Szabi, köszi szépen neked is. A new info. Megjöttek a rendőr urak. I see. So, Hotshot, according to you, the guy who killed Sawa-sensei was... Kazuki Soma. He's the leader Tehát of a bunch of thugs egyértelműen mondja Yagami, hogy Soma ölte meg. Yeah? Well, great. Case closed. Then what's your take on the murder scene, Nabe-san? Tone it down, buddy. Remember who's got the badge here. There are footprints of several different men who have been in Sawa-sensei's room. That Ez a includes zsaró amúgy yours. egész normális volt, mikor először beszéltünk We'll vele, be nem? analyzing these footprints first, and we'll check any security footage in the surrounding area. We'll ask around for eyewitnesses and narrow down our suspects. And we'll look into Arcade too, of course. Appreciate your help with that, Detective Yagami. Szívesen. I just saw the coroner walk in. You saw the body too, right? Yeah, just to get a rough idea. Her body will be taken in for an Viszik autopsy. is boncolásra, srácok. Does your rough idea include the cause and time of death? Cause of death, a single stab from behind into the nape of the neck with a weapon similar to an ice pick. As for the time, we're estimating she's been dead for about 3 hours. 3 órája halt meg. 3 hours? That means it must have been right after I saw her on my phone. Most már rémlik nektek is, hogy miből következtetett Yagami arra, hogy Soma ölte meg? Ezt a képet mutatták nekünk, ugye? Nabe-san, the police need to get a warrant for Soma. We're asking HQ about him as we speak. At least a damn mugshot for a warrant. Then isn't it time to hit the street, get in some thug faces? Assume any face you don't recognize is from RK. I get how you feel, man, but pull it together. Actually, I'm curious about that Kuwana fella, too. He's lived in Ijincho forever. Why were Kamurocho thugs after him? And now I hear Kuwana isn't even his real name? He and Sawa-sensei were connected, but how? I'm looking for those same answers myself. So you know jack shit about anything important.
de legalább elengednek. Viszont azt ne feledjük, srácok, hogy sajnos meghalt Sawa Sensei, kurvára sajnálom egyébként, mert a nyomozáshoz is kurva jó pont lett volna vele beszélni. De ne felejtsük el, hogy az évkönyv megvan. What now? Nabe-san, aren't you gonna ask me about Ihara? You know I went to see him in prison. Oh, that. You saw the video of Ihara killing Miko Shiba, didn't you? I was coming to talk to Sawa-sensei about it. Your point? I think there may have been a link between what happened to Sawa-sensei and Miko Shiba's murder. In which case, wouldn't you want to pump Ihara for information? Why aren't you jumping on that? We got orders from the top that Ihara's off limits. Forever. They said if we want to try to peg him as Miko Shiba's killer, we'd have to completely flip the guilty verdict on his harassment case. Not exactly the kind of shit a beat cop can pull off. Besides, nobody seems to want to investigate the Miko Shiba murder. Not us, not HQ, not even the prosecution. So cops get to just quit working an investigation because they don't feel like it? Ez érdekes, hogy felfüggesztették a nyomozást Miko Shibával kapcsolatban. De hogy lehet, hogy megírja az összes újságba az meg, hogy találtak egy hullát egy építkezésen, aki ott rohad nem tudom hány hónapja, bazd meg, és nem nyomoznak utána. Nincs kedvük hozzá. Elmúlt a kedv. Hey, I told you to watch it, buddy. Ez a faszfej meg azért állít a nyomozó mellett, mert ő az, aki megmondja a frankót, ne? Shadow Moore, köszi 31 hónapot. Norborg Hun, köszi 8 hónapot. Igen, ennyi. Nem nyomoznak utána. Valószínűleg valaki elsikálta ott a dolgokat. Ahogy kell. Hát szerintük kísértet a ganénál. De a hulla ott van. I know this is all very sudden. Oh. We don't have many details yet. And as you've heard, the police are working to find answers as we speak. Most jelentik be a suliba, hogy meghalt a tanárnő. Sawa-sensei. Well, she got mixed up in some sort of incident. This may attract press to the school, and some of them may even wish to speak to you, but please, do your best to ignore them. Again, we don't have all of the facts, and it's not for all of you to... De valószínűleg a miniszterhelyettes asszony szaz anyját ott a rendőrségnél. Hiszen már tudjuk oda is a kapcsolatot. For now, spare a prayer for Sawa-sensei, please, if you can. Please. Please. Aww. Okay. We better get everyone back to class. Starting with the third years. Excuse me, Yagami-san? Mm-hmm. If you don't mind, Chairman Okuda said he'd like to speak with you if you would be on campus today. It's about Sawa-sensei. Az igazgatóval kell beszéljünk, srácok. Will he be in his office? Yes. Thank you for everything, sir. A harmadik emeleten van, azt hiszem, a chairman. Eddig jutottam? Yagami-san. No. Oh. Hey. I still can't believe what happened to Sawa-sensei. Miattad van, és a kutyád miatt. Yeah. I know. Do you know anything about it? Nem árulunk el neki semmit, Saw the scene szerintem. of the crime. De mégis. I was the first one to find her. What? The killer's still on the loose. Emlékeztek, amikor azt mondtam, hogy 15 perc a stream Is there any elején? way I can help? Kicsit Maybe you could tévedtem. share some details about the case. Egy 20 kellett. No. Not this time. This one's too dangerous. I'm not gonna get you involved. But... Just leave Sawa-sensei's case to me. Don't you have your own cases to solve? Yagami-san. De, menjél csak, csináld a saját dolgod. Listen, you're a brilliant kid. You can't afford to let this throw you off your game, right? Köszi, The Black Daniel. Nagyon Yes, köszönjük you're az 5 absolutely right. szokifombot. If I let Köszi that szépen mindenki happen, nevében, aki it'll kapott. damage the MRC's credibility. Exactly. So here's what I'm thinking, Amasawa. Let's just carry on like normal.
And please spread the word to the rest of the MRC. That'd help me out a bunch. Okay. Yes, I can do that. Lehet, Dami. Bármi megtörténhet. Szóval, a harmadik emelet. A Dirty Iron. Bocsánat. Itt van a Chairman's utca. Na lássuk, mit akar ő? Milyen full extrás hamutál volt ott az asztalán? Thank you for coming. Sure. No problem. Have a seat if you would. Vajon mit akar kérdezni? In that detective's report, Sawa Sensei was... Well, it said you were the one who found her body. Igen. That's right. You had been concerned for Sawa Sensei's safety before the incident. Igen. You're able to see things I can't. You have something of a gift for that, Mert ugye emlékeztek rá, hogy az igazgatótól kaptuk meg a címét. És azért mentünk oda, mert ugye elvileg betörtek hozzá. I'm overlooking details. I'm letting too much slip away. And quite frankly, there's still a lot that I haven't figured out yet either. Like what? May I have an example? There's this local handyman. Kawana is the name he goes by in the city. Right before it happened, I ran into him in front of Sawa Sensei's apartment. Annyit tudunk róla, erről a csávóról, hogy handyman a beceneve, és hogy eddig álnevet használt. Actually, I don't think so. Semmi mást. That said, Kawana has something to do with all this. Sawa Sensei may have gotten caught up in his mess. Nem tudjuk ki ő, mit csinál, mik az érdekei, és mi köze volt Sawa Senseihez. And he's being hunted by these thugs from Kamurocho. They're a gang called RK, and it's weird, but they've been looking for this punk named Kawai. And Kawai's connected to it too. Sawa Sensei went to the same school as him 13 years ago. Wow, these details are flying so far over my head. Your investigation has gone well beyond what I can comprehend, and it's left me in the dust. But I just can't do this anymore. Between my own faculty and the press, I'm being bombarded. Köszi, Bédorát. I'm afraid it's just too much for me to bear. I'm sorry to hear that. But you know what? What's been the hardest part? Is feeling so powerless as all these young people have their lives cut short. Ikushibukun being discovered dead. Ehara-san committing murder on video. Nem tudom, nekem is van egy sejtésem, srácok, azzal kapcsolatban, hogy az igazgató sáros, de ha az, akkor elég jól csinálja. That somewhere below the surface, all these misfortunes are connected to the same root. I would have to agree. Then I suppose it's only a matter of digging down deep enough. Though I couldn't begin to imagine how much soil would have to be turned to root it. Remekül. But one thing, Yakami-san, if you would, could I ask that you continue to keep digging? És arra kér minket az igazgató, hogy ne hagyjuk abba, hogy nyomozzunk tovább, hogy derítsük ki mi az. Mert hogy Sawa Sensei azt érdemli, hogy kiderüljön az igazság. Érdekes. And now this happens. It's just not right. As it stands, I still need to collect more evidence. Az is lehet, hogy nem sáros. Azért mondom, hogy vagy nagyon jól terel, vagy nem tudom, mi van. Nem, nincs még dead end. Még ott az évkönyv. No matter what anyone does, no matter who tries to stop me, I'm gonna keep digging. You're a saint. These past few days have felt like a never-ending nightmare. What a breath of fresh air. Egyáltalán nem Querti. Nagyszerű lett az előző rész, és szerintem ez is. Of course. I'm glad we could talk, Chairman. And now, Sawa Sensei's old class is going to be my next worry. I'm sure you're well aware that that class has some students with a penchant for causing trouble. I fear that with her gone, we may need to prevent a relapse for those bullies you stopped. Are you referring to Koda-san then?
I understand. While I'm working on campus, I'll keep an eye on them. Nice. Nice, csak keményen. Gyilok Fryhund, köszi az 55 hónapot. Torkpit, köszi a 27-et. Funky Frog, örülök, hogy tetszik. Ó, tényleg? El se hiszed? Most csináltunk egy videót nekik, ami ma fog kikerülni. Tech videót. Hajrá! The Black Daniel, köszi a cheert. Köszönjük szépen a támogatást. Okay. Let's go. Class 2-2 before I leave the campus. Ja, igen, srácok. Nem tudom, hogy láttátok-e, vagy nem, de kiszivárogtak képek a 8. Yakuza játékból. Csak mondom. Twitteren. Tudom, hogy mit akarsz mondani te is. Igen, tehát jön a Yakuza 8. Szívesen üzenném azoknak, akik most nincsenek itt, de az, hogy jön a Yakuza 8, az azt jelenti, hogy a TheVR Twitch csatorna megsemmisíti önmagát gyakorlatilag. Önmagában roskad, mint egy neutroncsillag. Sajnos. Yagami-san, what do you want? A cipődet! You know, things have been really weird around here ever since you showed up. Köszi már tényleg. First, they find Miko Shiba-sensei's body. Köszi. Now Sawa-sensei winds up getting murdered. You the angel of death or something? Is that it? I wouldn't blame you for thinking that. Nem olyan lesz, mint a Like a Dragon, a Narc. Az egy külön dolog. Everyone's so damn gloomy. Sucks. Milyen fura nem, hogy az elején ezek a diákok mind faszapók voltak, már mind nem úgy értem, hogy azzal foglalkoztak, vagy ilyesmi, és most meg normálisak lettek. Turn-based lesz? Nem hiszem, Erdély Janika. Erdély Grid Janika. Vagy van erről konkrét info? Hey, we've heard enough out of you. Yeah? Fuck off, you little twerp! Why? Mert ők kedvelték Miko Shiba senseit, annak ellenére, hogy egy bully volt. Yagami-san, well, we're fine. There's a lot we don't understand, so we just feel a bit vulnerable right now. But, well, if you learn more about Sawa-sensei, could you please keep us in the loop too? Oh, please, bitch! What's with this goody two-shoes bullshit? Fucking chill, Akane. What's your problem? Like I said before, I'm a detective, and I'm looking into Hiro Mikoshiba's murder. Köszönöm, Maxim Phoenix. That's why I was talking to Sawa-sensei. It's highly likely she got wrapped up in that case. So make no mistake, I'm going to find the truth about what happened to them both. Kinda pointless. The internet's already branded Miko Shiba-sensei as the villain in all this. Everyone says he had it coming since he used to be a bully himself. Yeah, I know. Anyway, if you're interested in hearing my report, just drop me a line. Maybe seeing my work might put things into perspective for you. Detective my ass. Just get out of my face! Akkor itt van egy ellentét most, ami teljesen érthető, meg logikus. She was really into Miko Shiba És itt ki is derül, hogy mi a lényeg. They got along great, chatted all the time. Then all of a sudden, he just
disappeared. Szóval nagyon bírta Mikoshiba She thought Senseit, they had a a csaj. connection. Azt hitte, hogy össze fog jönni. Turns out it was only one way. Now she's always so pissed off. Keeps driving herself over the edge. Szóval but she can't even reach ettől ilyen the idegbajos a csaj. Hogy szerette volna, hogyha megmássza Mikoshiba Sensei, de ugye nem tudta megtenni, mert kurvára kinyírták. Drámai módon ért véget. Sajnos. Most már videó is van róla, úgyhogy gondolom az nem segített, ami fent van az interneten, úgyhogy emiatt rossz kedvű a lány. A hónap többi napján is. For everything we did to you. Oh! Na mondjuk ez egy lépés. Hogy akkor itt az osztályon belül legalább kibékülés van. Expect her to ever forgive you. If anything, expect that she never will. I know. That said, good job apologizing. Igen. Thanks. Erre mondjuk nem gondoltam, de ez tök menő. Nem, ez jó. Ez jó, hogy legalább akkor itt az osztályon belül, ha már elvesztették a tanárnőjüket, akkor legalább egy ilyen belső béke van. Belső béke. Dauna, köszi a 28 hónapot. Nagyon szépen köszönjük. Ezt ma tanultam a Twitch-en, hogy hónapot, úgy kell mondani. Hónap. Köszi Bendest. A 28. Nem, neked nem. Majdnem azt mondom, hogy hónapot. Köszi. Na, menj ki az ajtón. Gyerünk, összejött. Yes. Halló? Kitől tanultam? Ezt nem árulhatom el. Azt mondanátok, hogy kopi vagyok. Na, megyünk vissza a Yokohama 99-ba, és gondolom megnézzük azt a kurva évkönyvet végre. Ami azért elég fontos. Mert közben agyonverek valakit, mert nagyon dühös vagyok. Mondjuk például... Azt mondta, hogy kurva. Ti is hallottatok? Great. More of them. Yes! Nice! Really, guys? Finishing blow. Ja igen, a fejlesztésekkel kapcsolatban a játék elején megnéztem, hogy állunk, és 56 000 SP-n van, úgyhogy szerintem az attack maxot azt összegyűjtjük. Mert csak a damage. Itt lesz egy mini boss. Aha. Basz meg! Mi a faszom volt ez? Nesze, mi ez, egy tégla? Kapd be a téglát! Bű! Kapta a téglát. Erre van szó. Kapta. Densit Carbon. Atomic Distractor, köszi az 54 hónapot. Bendesz, neked is köszi szépen a 4 hónapot. Abba hagyom, ez nem jó így. De köszönjük szépen, Bendeszt. Aranyos tőled. Várjatok, az aranyoltanyos csávónál kurva sok pénz van, ugye? Bűm! Erről van szó.
faszom. Yes! Nagyon szép. Nagyon szép move volt. Csak óvatosan. Kedvenc move. Vigyázzjon! Kapta. Ezeket totálra megéri kiherélni. Oké, jöhet a Dragon. Vagy nem, ez Tiger, bocsánat. Ó, te jó ég. Várjátok, ez ki fog nyírni? Állj, akkor healeljünk, srácok, mert... Ez... Kivégzés. Óriás gigaperi volt. Jó, 50 000. Igen! Deszka. Na bazd meg, és megint. Omnom sivály! Azért harcolunk, srácok, hogy... hogy gyűjjön az SP. Bazd. Kéne a speed bónusz. Gyere csak! Óvatosan. Erről van szó! Nice. Really, guys? Kis András. Nem jut eszembe a Family Guy-ban mi volt a szertornás karatének a neve. A karatorna. A leghalálosabb technika a Földön. Nincs ellenszere. Nincs ellenszere a karatornának. Az a legkomolyabb cucc eba. Egy erődben tartják fogva azt a trónörököst, aminek a várudvarán véletlenül van egy tornaló. Ugye? De micsoda fateg volt! Nem? Biztos, hogy nem? Azt nevezem. Vigyázzjon! Vicitról, köszi szépen. Na, végre elkaptam. Ez dead. Nagyon szép. De kapjuk az SP-t, mert most már a XP bónuszom is jó. Még itt lesz egy fight. Kurva anyád! Gigapörgőrugás.
speed bónusz óriási. Vonat! Kaptad. Really, guys? És ez 640 volt a mozdulatok miatt állati. És akkor itt is van egy cucc. Mindjárt megnézem, hogy mennyi kell ide jöttünk a fejlesztéshez, amire most próbálok grindolni. 61, még 19 000. Ami elég sok, de a küldetésekért sokat kapunk, srácok. Úgyhogy easy lesz. Na nézzük. Lássuk ezt a yearbookot. Hey, Volt a kis fighty. Good to see you, Yagamishi. How'd things go at school? The chairman told the entire student body about Sawa-sensei at an assembly. Everyone's pretty shaken up. Yeah. I can't even imagine. Oké, 800. Jó. Tsukumo? We've been waiting for you, Yagamishi. Let's plan our next moves. Are you ready? Ready. Yeah, let's do it. Yeah. Let's do it. While in a meeting yesterday, Sawa-sensei received a call that her apartment was broken into. Ezt tudjuk, volt a betörés, akkor kezdtünk el menni érte. Vagy akkor kezdtünk el utána indulni, mikor megkapta a hívást. Nem sokkal később. But Arcade wasn't after Sawa-sensei. They were actually after Kuwana, weren't they? Yeah. Akatsu and Soma both said so. I think Sawa-sensei was used to lure Kuwana out. Why would Sawa-sensei be bait to draw De ha Kuwana? Csali volt csak Sawa, How the hell are those two connected? akkor miért ölték meg? Kuwanáról tudjuk, hogy nem tudunk semmit. Azzal nincsen gond, azzal kapcsolatban minden információ új lesz. De miért ölték meg a csajt, hogyha ebben az esetben most csak Csali volt? Kuwana isn't even his real name. Apparently it's Kitakata. Arcade didn't seem to be familiar with the name Kuwana. Truth is, we don't know anything about Kuwana. All we know is that he's a handyman in Ijincho. De ő fogja tudni megadni a válaszokat. Kuwana-san since yesterday, but I left a message asking him to reply. Where's the office for his handyman business? He ran his whole operation from a cell phone. Not even his business card lists an address. Oh yeah, Kaito-san. Didn't you call up all the places we went drinking? Did you find out where he lives? Yep, just found out. Looks like Kuwana lives in some kind of prefab shack off West Central Street. Akkor őt meg ott fogjuk megtalálni. De nézzünk már bele abba az évkönyvbe, az meg! Well, if we know that much, we might as well go take a look. I was hoping you'd say that. Tsukumo, we'll talk more later. És nem. Nem nézzünk bele a kurva évkönyvbe. Megyünk Kuwana, vagy Kitakata, vagy tudja faszom, hogy hívják valójában. Ért. Head to Kuwana's house. Na ott lesz még szerintem egy egészen szexuális balhé. Mielőtt oda megyünk egyébként, be kéne ugranunk egy boltba, hogy vegyünk healt, nem? Én beugranék egy boltba, hogy vegyünk healt. Úgyis ennyi pénzem, amit a szar. Mik vannak itt? Arigato. Még van itt szemben is egy bolt, még oda is be tudunk menni. Vásárolni. Mert ugye itt egyszerre 3 dolgot vehetünk, mi a faszom? Istenem, micsoda tömeg van ebbe a kurva boltba. Tagarodj! Irassai. Na. Toughness Z. Hatnak abba a faszom, nem? Pocket tissue? Minek? Homeostasis booster. 10 000. Reduces bleeding duration by 30%. Tényleg már van gear.
Hát ez most pont nem kell, de amúgy nem rossz. Macska kaja. Na jó, az a bolt egy köcsökbolt. Jó, nézzük meg a térképen, hogy... hova is kell mennünk? Látom. Nincs messze. Mehetünk dialog. Hé, ott van Arany Józsi! Gyere csak ide! Kell még pénz? Így aztán végképp megérte. Gyere ide a kurva anyádat. Micsoda random event. Hello! Úristen, kalapács! Veszélyes ráesni a kalapácsra. What is it? Ow. Ow. Hát ez szomorú volt. Itt a kis utcába lemegyünk, és akkor itt leszünk közelbe. Amúgy mennyi a HP-nk most? Azt látom valahol? Igen, nagyon örülünk. Jó van, kussolj már, fussál! Itt nézzétek csak. Valahol itt lakik elvileg. Is this Kawana's place? Nem is volt messze. Yeah, I think so. Guess it's kind of fitting for an unlicensed handyman. Earthworm? Mi a fasznak? Na mindegy. What is it? Valaki feltörte? Door's been forced open. Maybe with a crowbar or something. Feszítővas. If anyone was in here before us, it had to have been RK. Aside from us, they're the only ones after him. Akkor itt nyomoznunk kell. Tudja, hogy nem lesz itt senki amúgy. Aha, ezt a helyet is felforgatták, pont úgy, mint Szava helyét. RK's got the numbers behind him. We can't beat him to the punch every time. Dehogy is nem. I don't think Kawana's been back since last night. He probably caught on that he's a wanted man. He might not even be in Ijincho anymore. Then what do we do here? His real name's supposedly Kitakata. I want to know who he really is and why he used a fake name. Talán az itt lévő dolgokból fel tudjuk fedezni, hogy kicsoda? So you want to find clues that point to his true identity. Is that what you're saying? Took the words right out of my Na, mouth. hát ha rájövünk, hogy ki lehető itt a dolgokból. Oké, nyomozó mód on. What the? Leftovers from a ramen cup. Would it have killed him to clean up a bit? Mosogatni nem szeretett. Ennyit tudunk. Father Danny, köszi szépen. Suspicious. Cigarettes. Cigi? Are these Kawana's? I don't think so. Pretty sure he's been vaping. Szóval nem dohányzik. Igen. Maybe he craved the real deal every now and then. Ki a cigi, hogyha ő vapel? Vagy lehet, hogy két seggel lő meg a sárkányt?
Oké, magazinok. Suspicious. They made one hell of a mess in here. Bet they had no clue what they were doing. Looks like they just wanted to trash the place. Igen, annyira randomnak tűnik, ahogy összebaszták a lakást, hogy nincs benne rendszer. Tehát nem kerestek semmilyen specifikus dolgot az arkék, itt csak szét akarták baszni a lakást, ezzel felhívva a figyelmet arra, hogy... What the? Hamutál? Ashtray. Huh. That's weird. Tényleg vépelt? With all the gross garbage in here, this ashtray is oddly empty. Igen. Ez a hamutál tiszta és üres. Hey. I mean, yeah, it's clean and all, but so what? Could just be freshly empty. Except it hasn't been washed or even used in a Ez egy while. használatlan. See the layer of dust on it? Egy használatlan hamutál, és cigi is van. You think a dusty ashtray is gonna get us Kuwana's identity? Maybe. Or maybe it's nothing. Yo, hold up, Doc. We don't have enough on Kuwana to go after him. You sure you want to go back empty-handed? I feel like I checked everything worth looking at. Well, maybe there's more to something you looked at already. Besides, where else are we gonna find dirt on Kuwana if we leave? Valami, amit már megnéztünk. Suspicious. Hey. What the? Hey. Egy csomó minden van itt. Csomó vödör. Suspicious. Kuwana mentioned his ties to the underground. But I get the feeling this kind of work was his bread and butter. Olyan, mint hogyha valami egész mással foglalkozna. Pets, fixing pipes, taking any odd job that comes his way. Not so different from us. Inkább olyan tényleg mindenes, mint a handyman. It's two sides of the same coin. Fura. Nagyon fura. Ja, azt megnéztem, a magazinokat. Csöveket javít. Ha. Talán itt ez a tábla. Pedig azon van valami, ami után nyomozott. Gondolkozzunk? What the? These cigarettes. There's something about them. A cigi. Kuwana usually smokes e-cigarettes. The ashtray looks virtually unused. What are you getting at? I don't think Kuwana's smoking these cigarettes. Ez valaki más Then why cigije. keep what you don't smoke? See? We gotta be more thorough. Lehet, hogy Sawa Sensei cigarettázott? Hey. Az így öngyújtó a puha dobozba dugva. Look at this lighter. What now? Whoa. A USB memory stick disguised as a lighter. Did you just hit the jackpot or what? That has to be important if Kuwana was hiding it like this. What matters is the data on it. Szóval ez egy pendrive, és azért rejtette ide el, így, hogy ha felforgatják a helyet, ne keresse senki. Hát, ha Magyarországon lettünk volna, a cigit viszik el először.
Oké. Vadászlány, köszi a 38 hónapot. Stropasz, köszi az 53-at. Csak a cigi volt a lényeg, bazd meg, tudtam. Oh, it got dark. Huh? What's the matter, Doc? Looks like a meet and greet. Oh, yeah? Hát ezek meg kicsodák. Think they're RK? Well, they're the only ones looking for Koana other than us, right? Milyen fes fiatal emberek. Soma or Akatsudo? They sent the fucking B team. Probably for the best. If Soma was here, I don't think I could stay cool. Ki gondoljatok bele. Eddig nyugodt volt. Yeah, me neither. Még ezután lesz mérges.